Sziasztok, Bianca vagyok a Kovász Tündér, üdvözöllek titeket a csatornámon. A mai és a következő pár videóban szeretném nektek jobban bemutatni az Ankarsum dagasztógépet és a hozzátartozó kiegészítő fejrészeket. Rengeteg kérdést és megkeresést szoktam kapni ezzel a dagasztógéppel kapcsolatban, ezekkel a videókkal szeretnék nagy vonalakban ezekre válaszolni. Nem csak dagasztásra alkalmas, hanem a rengeteg kiegészítő fejegységnek köszönhetően egy nagyon széles körben felhasználható konyhai eszköz. Első körben nézzük meg a Go Green kiegészítő csomagot, amit a Gammo Europe biztosított nekünk a tesztelésre, innen is nagyon köszönöm nekik. Még nézzük meg, hogy mi található a dobozban. Tartalmaz egy turmix fejrészt, egy citrusfacsaró fejrészt, és egy zöldségszeletelő fejrészt, amihez 3 különböző reszelő és szeletelő fejrész tartozik. Ha megtetszett a dagasztógép, vagy bármely kiegészítőt meg szeretnétek vásárolni, a leírásba beteszem a linket, ahol további hasznos információkat találhattok és megrendelhetitek online. Ti pedig maradjatok velem, és készítsünk el együtt egy nyári frissítő kígyóborka limonádét ezekkel a kiegészítőkkel. Nagyon egyszerűen csatlakoztattam a zöldségszeletelő fejrészt a dagasztógéphez. Ez számomra egy igazi időmentő, hiszen a szeletelés, a reszelés és az aprítás volt nekem a főzés legunalmasabb, legidőigényesebb része. Most viszont pár perc alatt előkészíthetek bármihez zöldséget, gyümölcsöt, amit csak szeretnék. A cserélhető doboknak köszönhetően tényleg sokféle alapanyagot lehet feldolgozni, a diótól a répán át, a sajton keresztül a lágysajtokig, ezt majd későbbi videókban meg fogom mutatni. De most szeleteljük le akkor a kígyóborkákat. Ehhez a recepthez én most 2 kígyóborkát fogok felszeletelni, alaposan megmostam, ezek biopermetezésmentes kígyóborkák, mind a 2 végét levágtam, és most pedig beletesszük a gépbe. Pikpak szép egyenletes vékonyra felszeretelte a gép a kígyóborkákat, tökéletes akár kígyóborka salátának, vagy most ennek a finom kis limonádénak. Szétszedjük az alkatrészt, először is kilazítjuk a tartócsavart. Majd utána egy egyszerű mozdulattal le lehet húzni. A reszelődobot pedig úgy tudjuk eltávolítani, hogy leszedjük előről ezt a szürke részt, és szépen kijön a reszelődob és kicserélhetjük. Visszaállítjuk a talpára a gépet, és csatlakoztatom a citrusfacsaró fejrészt. Szükségünk lesz még a limonádéhoz 2 darab citromra és 2 darab lime-ra. Én 1 darab lime-ot és citromot felszeletelve szoktam beletenni, egyet pedig facsarva. Szerintem nagyon hasznos ez a citrusfacsaró fejrész is, mert végre nem kell kézzel bajlódni a narancslé vagy a limonádé készítésénél. Nyáron, amikor szinte minden nap készítek valamilyen limonádét vagy narancslét, ez a fej tényleg nagy segítség nekem. Nézzük, milyen egyszerű is ezzel a facsarás. Ilyen egyszerű az egész. Én itt közben a kis limonádés kancsomba kimértem 3 liter szűrt vizet. Ehhez most hozzáadjuk a felszeletelt kígyóborkát. Ugye ez 2 darab egész kígyóborka. Fontos mindenképp, hogy permetezésmentes bióborkát tegyetek a vízbe, illetve citromot és lime-ot is, ha tudtok. Hozzáadom az 1 darab facsart citromomat és lime-omat. Aki szeretné édesíteni, édesítheti cukorral vagy mézzel, én most nem fogom édesíteni. Kicsit összekeverjük.
jöhet hozzá egy darab szeletelt citrom, egy darab lime, és 3 szál mentalevél. Itt leszedem a mentaleveleket, ezt is alaposan megmostam. Én egy kicsit el szoktam tépkedni a mentalevelet, de mindenki úgy csinálja, ahogy szeretné, nem is muszáj hozzáadni, ha nem szeretitek a mentát, lehet hozzáadni amúgy gyömbért is. Tényleg 1000 lehetőség van erre a finom frissítő limonádéra. A legjobb hidegen inni, mikor kánikula van. Én a pohárba szoktam jeget tölteni, és arra szoktam ráönteni. Ezt most hagynunk kell majd pár órát pihenni, hogy összeérjenek az ízek. Illetve mi ezt a 3 litert egy nap alatt meg szoktuk inni, így nem szoktam betenni hűtőbe, de hogyha több napig isszátok, akkor azért tegyétek be. Beletesszük a mentaleveleket, elkavarjuk egy kicsit, és hagyjuk érni az ízeket pár órát. Valaki amúgy ezt a limonádét turmixolni is szokta, úgy is lehet. Mindenki, ahogy szeretné, próbáljátok ki nektek, hogy ízlik a legjobban. Hagytam 3 órát állni a limonádét, így összeértek az ízek, most pedig megkóstoljuk. Feltöltöm jéggel a poharat. És kész is a finom nyári hűsítő limonádé. Kóstoljátok meg, próbáljátok ki ti is. Ha leengedtétek már az összes vizet, akkor nyugodtan még egyszer újra lehet tölteni vízzel, igaz nem lesz annyira intenzív az íze a limonádénak, mint az elsőnél, de még így is nagyon finom. Még egyszer nagyon köszönöm a lehetőséget a videó támogatójának, a Gumbo Europe Kft-nek. Egy kis spoiler, a következő részben pisztácia pestót fogok készíteni, szintén ezekkel a kiegészítőkkel, később pedig tesztelni fogjuk az Ankarsrumnak a fagylalt készítő egységét is, de erről majd később. Köszönöm, ha megnéztétek ezt a videót, és hogy ma is velem tartottatok. Ha nem tettétek még meg, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra, lájkoljatok, és kommentbe esetleg írjátok meg, ha érdekel még titeket valamilyen Ankarsrum kiegészítő tesztelése. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!